I'm Takshila. Do you like tea? Ha csak a teáról lenne szó a következőkben, ez az epizód már akkor is izgalmas lenne, hisz a tea egyik fő termőterületén, Sri Lankán, az egykori Ceylonban nézhettem végig a gyártási, vagy inkább feldolgozási folyamatot. Mik azok a különleges adottságok, amik a tea termesztéséhez kellenek? Milyen technikával szedik a leveleket? Mi a különbség a zöld és a fekete tea között? Mitől prémium egy tea, és legtöbbször miért nem prémium az, ami a filterbe kerül? Ezekről mind szó lesz, de lesz minden más is, ami Sri Lankán elmaradhatatlan. Buddhista templomok, elefántok, majmok, lesz kaucsukfa ültetvény, lesz hotel a dzsungel szélén, sőt, még egy helyi család életébe is betekinthettem, és még egy piócás kalandban is részem volt. Isztambuli átszállással nagyjából 10 órás utazás után érkeztem meg az India délkeleti csücskénél található szigetre. Az elhelyezkedése miatt egyébként mondják is Sri Lankára, hogy olyan, mint egy könycsepp India arcán. Hello Sri Lanka! Colombo repterén nagyon kedves fogadtatásban volt részem. Nice to meet you! Az RTC elsősorban tailor-made, avagy testre szabott utazások szervezésével foglalkozik, az én programomat is ők tervezték, szervezték. A csapat tagja Lasanta is, ő lesz majd a guide-om a következő napokban. A virágfüzér egyébként, amit a nyakamba akasztottak, itt azt jelenti, Isten hozott. Évekkel ezelőtt egyszer már jártam az országban, de azt elfelejtettem, hogy lényegében, mint az összes egykori angol gyarmaton, Sri Lankán is baloldali közlekedés van, szóval az én helyem az autóban itt lesz. Sri Lanka egyébként nagyjából egy Magyarországgal megegyező méretű ország, ennek ellenére elsősorban a kaotikus forgalmi és útviszonyok miatt, a jóval nagyobb népsűrűség miatt, na meg persze az elképesztően sok látnivaló miatt egy ilyen 6-7 napos túrával max. Egy nagyobb tájegységet lehet lefedni, szóval aki mindenre kíváncsi, annak 3-4 alkalommal ide vissza kell jönni, és Sri Lanka képes is lesz mindig egy másik arcát mutatni. Mi most ebben a nagyjából egy hétben az ország középső részét célozzuk, itt vannak ugyanis a legnagyobb teaültetvények és teafeldolgozó üzemek. Szóval eltöltök majd pár napot Sri Lanka második legnagyobb városában, Kandiben és a környékén, majd pedig a hét további részére visszatérek Colomboba és megnézem, milyen látnivalók vannak a fővárosban és a környékén, ami amúgy hivatalosan nem is főváros, de erről majd részletesen a második epizódban. Amíg ezt elmondtam, meg is érkeztünk az első Lasanta által beiktatott spontán megállóhoz. Ez egy rizsföld, egyébként már csak az ilyen spontán megállók miatt sem lehet csak úgy végig száguldani az országon. Most of places they use in the rainwater, but we have a man-made lakes or reservoirs. Then all these reservoirs have an interconnected canal system. All these canals they supply to the water. Now you can see that all these people early morning they came here and then they're working. Annak ellenére, hogy Sri Lankáról sokaknak még mindig a régi neve, a Ceylon és a tea ugrik be elsőre, ez azért egy ázsiai ország. A legfontosabb mezőgazdasági termék pedig a rizs, a fő ételük pedig a rice and curry, amit többször is fogyasztanak napjában. Egy árasztásos technikával művelt rizsföld mellett álltunk meg, röviden a lényeg, a rizsszemeket vagy éppen a palántákat elültetik, majd pedig az egész területet elárasztják vízzel. We use in a new technology, but those days, I mean like 20 years ago, we don't have that much new technology. We use water buffaloes for seasoning the ground. It's nice to see that I mean like the whole area they use maybe 10-15 water buffaloes to make the land ready, like sowing, and like all these people they are helping to each other. No one get paid. Like if you have a land, I come and help you when you started, and then when I start, you come and help me. That is how they're doing the thing. It's very nice. Na hát gyorsan kaptunk is egy kis betekintést a sri lankai mindennapokba, majd a következő spontán megállónál ez a betekintés folytatódott tovább. A pálma és a kókusz szintén alapvető itt, használják is minden részüket, sőt olyan részüket is, amiről még nem is hallottam. Especially villagers, they use this. This is called beetle leaves. Beetle leaves, people they chew it. It's not a good habit, okay? But people they like it, they chew it, especially the hard workers, laborers. They won't sleep, and then after they chew it, they don't get sleepy. Yeah, they got a small kick. Here we have this beetle leaves, and this is
Erica nuts. These are Erica nuts, one of palm tree fruit, Erica nuts. And here, this is calcium carbonate or limestone powder. And this is tobacco. This is tobacco. Mix together, make a parcel, and then chew it. They got a small kick. Yeah. After he chew it, it's become red. It's totally become red. And then after he is split, you can see some split, the red color thing, people after they... Really? Most of villages, I mean like who are the hard workers, they are the one who have this habit, but it is not a good habit. Amúgy a helyen, ahol megálltunk, king coconutot árultak, ez az egyik fő fajtája a kókusznak. Ezt a verziót, vagyis a növény igencsak egészséges belső levét főként szomjoltásra használják. So it's tasty. The coconut is a tree of life in this country. A következő megállónkon viszont már a green coconuttal ismerkedtünk, na ennek aztán tényleg minden részét használják. 83 years old. 83 years old. 83. Yeah. See that? Very hard work. A 83 éves bácsi egyébként elképesztő tempót diktált, lehet, hogy azért is, mert ő is azt az anyagot rákcsálta, amivel az előző megállónál ismerkedtünk meg. Minden esetre, amíg tartott a bácsi pihenője, Lasanta bemutatta a tudományát. Okay, show me. You are the professional. You are at home. Wow. Okay, I believe that you are professional. This is the coconut we use curry. We smash it, and inside there is a coconut extract. And then we use a scraper to coconut extract, get the coconut extract, and then mix with the hot water, and then push it, and then there is a coconut milk. Okay. All the curry is made out from coconut milk. A green coconut belső magja rejti tehát a kókuszhúst, de nagyon értékes a háncs, vagy a kókuszrost is. Ez az anyag megy például a kókuszmatacokba. Ez volt a bevezető vagy a felvezető a teagyáros nap elé. A sok utazás, illetve a spontán megállók miatt már pont jó volt megérkezni Kandybe, illetve látva a forgalmat, ez talán nem is lett volna annyira jó. Viszont a hotelem a város feletti erdőben volt, egy szó szerint idilli helyen. Ez a szobám, ez a kilátás a teraszról, ez pedig a vacsorám, ami talán nem meglepő módon rizs volt, és mellé sok-sokféle curry. Sri Lankán az eső mindennapos, estére meg is jött, se baj, nincs is jobb, mint a dzsungel szélén az eső hangján elaludni. A reggel pedig már verőfényes napsütéssel érkezett. Kezdésképp úsztam egyet, majd megreggeliztem, aztán pedig megindultunk a teagyárba. De persze útközben Lasanta beiktatott egy spontán megállót, egy cricket meccsre vitt. A cricket legalább olyan népszerű itt, illetve ebben a térségben nagyjából Indiától Ausztráliáig, mint nálunk a foci. A szabályok elég bonyolultak, itt most bele sem mennék, de a cricket nagyjából olyasmi játék, mint a baseball. Az pedig, hogy a helyiek igen kedves emberek, abból is kiderült, hogy az eléggé gyatra ütéseim és a valamivel jobban kivitelezett jobb elsős passzaim ellenére is bevettek maguk közé. My team, we are going to win today because I'm here. Hát nem tudom, mennyire lettek volna vidámak, ha valóban maradok játszani, de ez már nem derült ki, mert várt rám a teagyár. Hi, Bon. Welcome to our new Giragama tea factory. A Kandy közelében található Giragama teagyárban fogjuk tehát megnézni a teagyártási, vagy inkább feldolgozási folyamatot, és ebben majd a nagyon bájos taksila lesz a segítségemre. De ahhoz, hogy legyen mit feldolgozni, először a tealevelét ugye le kell szedni. In Sri Lanka, still we pluck tea leaves by hands. I will show you how to pluck the tea leaves. We have to wear like that buckets on the head, and we have to get. We can use these two fingers, and like that we can get. Like that. We can get most younger tender parts, like that light green color ones, like that harder leaves we can't use. Skip it. We have to put into the baskets.
like that. Black tea and green tea both coming from the same plant. Az üzemben rövidesen majd kitérünk rá, hol válik szét a fekete és a zöld tea útja, de a lényeg, hogy ezen a ponton még mindkettő lehet a tealeveléből. Egyébként egy bokor vagy cserje 40-50 évig is képes terenni, persze kell a jó klíma és a talaj, na meg persze gondozni is kell a növényt, épp ezért időről időre visszavágják az ágakat, kb. Úgy, mint ahogy a bonsai fáknál történik, avagy a fák itt sem nőnek az égig. A tea esetében tehát a levél a lényeg, de persze a növénynek van virága és termése is. A virágot szintén szokták tea készítésére használni, míg a bogyós termésből olajat préselnek. Good to have a new skill. Yeah, we have to wear like that bucket on the head, and we have to use the two fingers, like this two fingers, and we have to take most younger tender parts like They can that. collect at least 20 kilograms per day, I know. Yeah, Wow. one woman can pluck nearly 20 kilos, 25 kilos like that per day as a job. So they are skilled workers. Yeah. Push this plant will be full again with Near leaves. 7 to 10 days. 7 to 10 days. Regrow, Yeah. and we can pluck again. Wow. Yes. All year round we can get the harvest. In rainy season, harvest will increase. There are no special season for tea. All year round we can get the harvest. Az amúgy, hogy egy ember napi 20 kg levelet is képes leszedni, az elképesztő, hiszen a levelek súlya alig pár gram. A hölgyek egyébként mezitláb dolgoznak, hogy ez miért nagyon furcsa itt, arra nem sokára kitérünk. A lényeg tehát, hogy 2 levelet és egy hajtást szednek le egy csavaró mozdulattal, ez a kombináció adja ugyanis majd a legteljesebb ízt és a legkomplexebb hatóanyag tartalmat. Természetesen a friss hajtás, avagy a bimbó a legfontosabb ezek közül, az értékesebb anyagok ugyanis itt vannak jelen nagyobb koncentrációban. Bizonyos prémium teákhoz egyébként kifejezetten csak a bimbót szedik le és használják, majd ezzel is foglalkozunk a későbbiekben, de akkor most irány az üzem. This is our first step of producing black tea. We call withering process. We have to reduce the moisture in tea leaves. So this is the fan. After switch on this fan, normal air blowing through the tea leaves and dry up 18 to 20 hours. Every often 6 by 6 hours, we have to turn tea leaves by hand. Here we can reduce around 45 to 50% of the moisture in tea leaves. As an example, when we put 500 kilos of fresh leaves, complete the 20 hours, it becomes nearly 250 kilos of withered leaves. Half of the moisture we have to reduce. After this, we have to pass to the roller machine. Our second step is rolling. Let's go that side. A tea levele tehát ezekre a hosszú szárító vagy fonnyasztó asztalokra kerül. Itt elsősorban a befújt levegőnek köszönhetően elveszti a nedvesség tartalmának a jelentős részét. A fonnyasztás 18-20 órán át tart, majd a levelek ezen a kürtőn át jutnak egy szinten lejjebb. A sodrás következik, itt nyitják majd fel tulajdonképpen a leveleket. Az üzemben amúgy több helyen ki van függesztve ennek a James Ceylon nevű skót úriembernek a képe, hogy ki ő, arról részletesebben majd egy picit később, most csak annyit, hogy a sri lankai tea atyjának tartják. This is our second step of producing black tea. Those are the roller machines. First we apply 250 kilos. For that first roller we are rolling 20 minutes without any pressure, smoothly rolling. First time tea leaves, just twisting, not broken. So we can make taste-wise lighter taste characters from the first roller. We call leafy tea. It's not as strong. Second time we apply 250 kilos and we apply little pressure. So tea leaves broken into smaller pieces. So second time we can make taste-wise strong taste characters than the first time. That all tea leaves we pass to the sifter and separate. They have different sizes of measure. Smaller particles fall through the measure, bigger parts fall in front of the machine.
bigger parts again charged to the third roller supporting that conveyor belt. Három sodrógép van tehát a teremben, mindegyiknek más a funkciója, avagy mindegyikből más intenzitású ízű tea jön ki. Később részletesen végigvesszük majd a típusokat és elnevezéseket, úgyhogy most csak annyi, ha szerepel az elnevezésben a broken, avagy a B betű, például a B.O.P. vagy B.O.P.F jelölések esetében, akkor a levelet nyomás alatt sodorták, és erősebb, karakteresebb lesz az íz. Ha nincsen B betű, azaz a levél nem tört meg, akkor gyengébb lesz a tea. After rolling that rolled tea leaves, we collecting like these trays and we keep that side 2.5 hours for the fermentation, natural oxidation. Here we spray water. We don't use chemicals, essence, just the pure water supporting that humidifier fan. But not direct to the tea leaves, only this area, because we need to keep moisture in this area. So, moisture in tea leaves react with the normal oxygen. That's why color change like this. This is the natural color. This fermentation gives good color, good taste and good aroma to the tea. Special thing is we fermented only black tea because black tea we use as a beverage but green tea we use as a healthy tea. When we put into the fermentation process, it's increased the caffeine. That's why black tea tastier than green tea. They have caffeine, tannin, both. Green tea without fermentation, so green tea have less percentage of caffeine. That's why green tea healthier than black tea. Kialakult tehát a tea karaktere, ketté vált a zöld és a fekete tea útja, mivel itt az üzemben fekete tea készül, ezzel megyünk tovább, jön a szárítás. These two are the dryer machines. That fermented tea leaves we apply to the dryer, dry 22 minutes under 120 Celsius degree. You can see after drying, tea leaves convert to the black color. Stem parts convert to the brown color. This is stems we can't drink, we use as a compost, back to the tea garden as a fertilizer. This is fiber mat machine. These rollers work as a magnet, electrostatic. If you want, you can feel it like that. Very, very lighter stem, like fibers like stem, sticks the rollers and come out. This is the compost. Supporting this machine, we can separate only the smaller stem, lighter stem. We have another machine for separating big stems. A szármaradványok egy részét tehát az elektrosztatika segítségével távolítják el, a maradékot pedig ezzel az optikai válogatóval, ami nagy nyomású levegővel lövi ki az anyagáramból a kamerák által detektált eltérő, avagy barna színű darabokat. Ezek a külön válogatott szárak, ez pedig a levél. A levelekre vár még egy utolsó válogatási kör, ám mielőtt erre rátérünk, zárjuk le a szárítást, méghozzá azzal, hogy benézzünk a szárító mögé. For drying tea leaves, still we use only firewoods as a fuel. Here we don't use gas, electricity, 100% natural process. Do you know rubber tree? Using this sap, we can make the tires, slippers. I mean it's caoutchouc. Caoutchouc, yes. And rubber is recycling crop. Every 20 years, 30 years like that, we have to cut and replant. So without environment damage, we can find the rubber woods in Sri Lanka. A kaucsukfa előnye, hogy nagyon jó a fűtőértéke, egyébként láthatóan a mókusok is eléggé kedvelik. A kaucsukról és a kaucsuk kinyeréséről lesz majd még szó a későbbiekben, úgyhogy most maradjunk a teagyártásnál. A száraktól megtisztított tealeveleket utolsó lépésben még súly és méret szerint is szétszortírozzák. A részletekben mélyen nincs értelme belemenni, de például a pikó, amivel majd rövidesen több teatípus elnevezésében is találkozunk, egy ilyen méretosztály szerinti besorolás. És akkor jöjjenek is a keletkező végleges tea kategóriák, ezek már azok az elnevezések, amiket a tea üzletekben is használnak széles körben.
Kezdjük a felsorolást alulról. A dust, ahogy a neve is utal rá, egy picit mindent belekategória, ide lényegében összeöntenek mindent, ami még használható. Compared to others, quality-wise, low quality, because here include the big leaves, big stems all together. A dust egyébként az, ami az átlag hétköznapi nálunk is ismert filteres teákba kerül, ez alatt már csak az a rész van, ami komposztként visszakerül a földekre. Viszont akkor nézzük, milyen kategóriák vannak fölötte. O.P. means orange pekoe, not orange taste. When we make cup of tea, the tea become nice orange color, not the dark color. It's very lighter taste black tea because they have big leaves. F.P. means flowery pekoe. When we put into the hot water, these twisted tea leaves open up. Medium light taste black tea. B.O.P. means broken orange pekoe, medium strong taste black tea. They have broken grades, always giving strong taste. Broken orange pekoe fannin, smallest, finest, very strong taste. If you like, you can add milk and sugar for this tea. Better with milk. English breakfast is this. Green tea and this all the black tea producing from same tea plant. Basically green tea without fermentation. That's why green tea is green color and little bit bitter taste. These two you can see, world best tea, golden and silver. There we take only baby buds and only dry by sun. Very healthier than other tea, but it's very rare production because under cutting system we can get these two tea clones. It's hard to grow. Normally from our tea factory we produce nearly 30 kilos like that per month. But this black tea we produce nearly 500 kilos to 1000 kilos per day. They have big difference. That's why golden silver we can't export because we have very less amount, not enough for the export. But this golden silver is reusable tea. Little pinch like 1 gram or 2 gram enough for one teacup. Same pinch we can reuse 3-4 times in same day. Na igen, még az elején a teaszedésnél említettem, hogy vannak teák, amikhez kizárólag a legértékesebb részt, a friss hajtást használják, a levelet nem. Ezek tehát a taksila által említett silver és gold verziók a prémium teák között is a felső polcot képviselik. Egyébként ezekből tényleg olyan kis mennyiségek készülnek csak, hogy állami korlátozás van rájuk, és nem is exportálhatnak belőle a gyártók. Apropó export. 97% we have to send to the tea auction in Colombo. Just 3% we can sell here. It is the government rule. So different brand names, they are the buyers. They buy different quality tea from the tea auction and they remix in packing, selling under their brands. That's why we have unblended tea because here you can see we mention all the tea grades like O.P., F.P., B.O.P. like that. They have tea grades. We mention tea grades but they never mention tea grades. That's why we call blended tea and unblended tea. Innen tehát úgynevezett unblended tea kerül ki, és majd a nagy nemzetközi teás cégek keverik ki saját maguknak a saját blendjeiket. Mi pedig már javarészt ezekkel találkozunk a boltokban, de még egyszer, itt az üzemben csak unblended tea van, és egy ilyet a végén meg is kóstoltunk. Black tea but unblended tea. That's why its color become like that nice orange, not the dark brown. So we have to drink black tea with this jaggery. Can you show? It's made from palm tree flower sap, using the palm tree flower honey. It's not the sugar cane, it's better than the sugar. Jaggery we don't put inside the cup. It's tasty, you can try. Yes. Taste is really Best tea of nice. my life. Best tea of my life. Thank you very much and come again to Sri Lanka. Amúgy éppen a Sri Lankai út előtt érkezett meg a 100 000 feliratkozós ezüst plakett a YouTube-tól, úgyhogy elhoztam ide magammal gondolván, hát ha lesz hozzá egy jó kis autentikus fotóhelyszín, hát persze, hogy volt. És ha még esetleg nem iratkoztatok fel,
most megtehetitek. Nuwara Eliya, thank you. Always rainy, no? Ha tea és Sri Lanka, akkor nem lehet kiadni Nuwara Eliyát sem. Ez az az extra zöld vegetációval rendelkező lépcsőzetes ültetvényekkel szabdalt terület, ami szinte minden Sri Lankával kapcsolatos kiadványban, imásfilmben szerepel, és mivel ez is közel van Kandyhez, a teagyárás nap után ide indultunk meg, persze a szokásos spontán megállók sem maradhattak el, egy gumifa, ahogy egy kaucsukfa ültetvény volt az első ilyen. This is a natural rubber tree. Basically what they're doing, they collect the sap of the tree, which means this is the bark of the rubber tree, and then they cut it surround the trunk, and then the rubber sap drop off to this cup. Every morning they cut one small piece of the bark, and then in the evening who are working in the rubber plantation, they come and collect the sap. At the world now, it's very rare to get the natural rubber because this is very expensive. Yeah, I have been also in tire factory. They told me that they have to mix the natural caoutchouc with artificial one. And I was also in a pencil factory where they produce also rubber eraser. You know the eraser. Yes, and yes. they also use natural caoutchouc mixed with artificial. Artificial. Because natural is just super expensive now. Yes, and Sri Lanka, we produce very good quality rubber. That I think world market they gave us a very big place for Sri Lankan rubber. See, it's very green. This is the rubber plantation. Yesterday we saw after they finish this rubber tree, they're going to chop it and then they're going to use it as a firewood for the tea plantation. Közeledve Nuwara Elijához volt még egy spontán megállónk, Lassanta egyik ismerősének az éttermébe is benéztünk, aki előtt egyébként le a kalappal. Amikor megkérdeztem, tudja, hol van a magyar zászló a kiaggatott zászlórengetegben, azonnal tudta. Where is the Hungarian flag? I cannot see a Hungarian flag. I think it's this. So you have one, okay. They have Hungarian flag, we can stay. Na, de akkor most már tényleg irány Nuwara Eliya, ami amúgy egy városnak, és egyben az azt körülvevő területnek a neve is. We call it a tea country. The sea level it is located in 2000 meters, and this is the famous area for the tea plantations. Ground and the rainy and the soil is very good, and the quality of the tea, it is we can have a best quality tea from this Nuwara Eliya area, especially highland, that central part of the mountains. Locals, they call this area as a Little England. Hát erre a Little Englandre megjött a ködös Albion is, a napsütést ugyanis elkezdte felváltani a köd és az eső, de ha már Anglia, a tea sztoriával még adós vagyok. A tea őshazája ugye Kína, Sri Lankára és Kínából érkeztek az első teacserjék az angoloknak köszönhetően az 1820-as évek táján. Kezdetben csak általános botanikai céllal, viszont amikor a Sri Lankán eredendően honos kávéültetvényeket egy gombás betegség lényegében kinullázta, a tea lépett a kávé helyébe. Az első telepítések James Taylor nevéhez köthetők, ő ugye az az úriember, akinek a képét a feldolgozóban több helyen is láthattuk. És akkor még egy kis sztorizás, amíg utazunk. Sri Lanka neve ugye sokáig Ceylon volt. Ez lényegében a brit megfelelője az első ideérkező hódítók, a portugálok által használt Ceylonnak, majd az utánuk érkező holland hódítók által használt Ceylonnak. Amúgy maga a szó valami olyasmit jelent, hogy az oroszlánok földje. Az ország 1972-ben vált függetlenné, ekkor el is hagyta a gyarmatosítókhoz kapcsolódó régi nevét, a Ceylont, és innentől nevezik Sri Lankának, ami kb. Ragyogó szigetet jelent. Hát
Hát az biztos, hogy ragyogó, de mondjuk nem feltétlen Nuwara Eliya miatt, mire ugyanis a városba értünk, teljesen reménytelenre fordult az időjárás. Nuwara Eliyában egyébként a szokásos kaotikus forgalom fogadott minket, aztán valószínű ez is ilyen angliás dolog, de itt láttam az első focipályát, igaz éppen lovak legeltek rajta, és ami még érdekes volt, olyan volt az egész város, mint egy óriási zöldséges piac, de hát ez nem véletlen. Errefelé megteremnek ugyanis azok a zöldségek és gyümölcsök, amik amúgy az ország más részein nem, úgyhogy a zuhogó eső elő jobb hiány bemenekültünk az egyetlen fedett helyre, a helyi piacra. Vegetable markets? We are going to the vegetable and the Nuwara Eliya Central Market. Amúgy a piac nem csak rossz időben jó program, ugyanis egy piacon sokkal szélesebb képet lehet kapni egy országról pusztán annál, hogy mi terem ott meg és mi nem. Az például egyértelmű, hogy Sri Lanka tényleg nagyon szerencsés, hiszen egy viszonylag pici területen éghajlatilag lényegében minden égövet lefed, és ezért éppen úgy megvannak a trópusi vagy ázsiai gyümölcsök, zöldségek, mint a kontinentálisak. A legnagyobb forgalom amúgy a rizses pultnál és a fűszeres részen volt, de ez sem véletlen, hisz a rice and curry itt alapkaja. Amúgy a curry nem egy kész fűszermix, azt minden család magának készíti, nagyjából ugyanazokból a fűszerekből, kurkumából, csiliből, római köményből, fekete borsból, kardamomból, szegfűszekből. So I cannot buy curry somewhere. You just make it, no? Yeah. All the most of Sri Lankan houses, like most of people, they eat 3 times for the day. They eat rice and curry. Rice and curry. Which means we call it rice and curry, but because I work for the tourism sector, I have experience. Most of tourists, they eat curry and rice, which means we eat rice and curry, which means we eat big portion of rice and curries. But the tourists, they eat small portion of rice and more curry. We use coconut extract. Okay. Yeah. The difference. We don't use much oil, or we don't use ghee, or we don't use yogurt. Most of curry made out from the coconut extract. That's why that our curries are not that much thick. Just like the Indian one. Yes. The Indian curries are very thicker because they use different ingredients. Here in Sri Lanka, we use a different ingredients. What is we use, especially coconut extract. A piac arra is jó, hogy a helyi pénzzel és az árakkal foglalkozzunk. Sri Lanka hivatalos fizetőeszköze a rúpia. Egy rúpia nagyon nagyvonalú becsléssel nagyságrendileg 1 forintnak felel meg, azaz 1 kiló rizs a piacon körülbelül 250 forint volt, fél kiló friss tonhal pedig körülbelül 450 forint, szóval az árak elég jók, egyébként ugyanígy a helyi éttermekben, boltokban is. Mire végigértünk a piacon, már az időjárás is helyreállt, lehetett készíteni pár ilyen extra felvételt, egészen brutálisan nézett ki, hogy a hatalmas völgyekben megültek a felhők, meg lehetett egy picit járkálni az egyenfazonra nyírt híres neves Nuwara Eliyai teacserjék között. Viszont amikor ezek a felvételek készültek, egy valamire nem készültem. Rengeteg itt a pióca. Mire kijöttem a bokrok közül 4 darab is volt a lábamon, amiktől La Santa rutinjának köszönhetően szabadultam meg. Szóval egy pro tip, aki idejön, eső után nem mászkáljon a természetben, vagy alkalmazzon olyan praktikákat, mint a teaszedő asszonyok. Emlékeztek? Ők mezitláb nyomták, de csak azért, mert munka előtt sós vagy éppen szappanos folyadékkal kenik be a lábukat. Thank you. Az utolsó Candyben töltött nap reggelén fájó szívvel kicsekkoltam a dzsungel szélén található butik hotelemből, elköszöntem a kedves személyzettől, és indultunk vissza Kolombóba. De persze, ez a nap is tartogatott egy csomó plusz megállót. Candyt már körbelőttük, viszont a város felfedezése eddig elmaradt, most ezt részben bepótoltuk. Akinek csak egy délelőttje van, annak egyértelmű mit kell tenni, célba kell venni a város közepén található gyönyörű tavat és a mellette található templomot. Ez az úgynevezett fogtemplom, ami a helyi buddhista emberek legfontosabb vallási zarándokhelye. A legenda szerint itt őrzik Buddha egyik fogát. Igen, ez elsőre lehet, hogy furcsa, viszont rámutat arra a tényre, hogy a buddhizmus tanainak a középpontjában a többi vallással szemben nem egy istenség áll, hanem egy húsvér karakter, és hát maga a buddhizmus is inkább egy eszme vagy egy filozófia rendszer, nem pedig egy szigorú vallás, ezért van az, hogy a buddhizmushoz lényegében bárki csatlakozhat, különösebb előzetes szertartások nélkül.
A templom melletti parkban találkoztunk még szabadon ugrándozó majmokkal, és Lasanta elvitt még egy mahuthoz is, aki az elefántjával várt minket. This guy, we call them a mahout. They have a special language to talking to the elephant. When they call them, they will understand what they asking. We believe elephant is one of most intelligent animal in the world. They have a very good memory side. Then they will understand all these people come out. Yeah, 15 years he's with the same elephants. 15 years. They have a very big connection. Big connection. Sama. She is 37-year-old. 30. Yes. And she's scared of the monkeys? Yeah, exactly. And of the rats also? Yes, rats, lizards. Wow. Also, yeah. She's the biggest Yes, animal in the world. she's the biggest animal, but she's scared from monkeys, lizards, and anything. Anyone who is tiny, just scared. Because there is an end of the trunk, you can see the two holes. Yeah. Any insects can go through those holes. Then it will going to be a problem. Thank you for the explanation. Yes, you're welcome. Have a nice day, right? Na és akkor irány Colombo, viszont, mivel Lasanta családja itt Candyben él, egy nagyon kedves gesztussal még meginvitált magukhoz ebédre. Ezt nem utasíthattam vissza, már csak azért sem, mert így legalább kaptam némi képet arról, hogyan élnek itt az emberek. Hát, ez itt a kert. No. Yes. Ez a család. Nice to meet you. Csaba. Hi, nice to meet you, Csaba. Ezek a koi pontyok. Ez pedig a kaja, közte persze sok-sokféle curry. Lentils, papadum, soybean, chicken, carrot curry, cabbage, and onion sambal. Yeah. Milk rice and the white rice. Bon appetit. For the traditional way, which is Sri Lankan, we use our fingers. We mix together, and then we just eat like this. It looks like an ice cream. Yeah, this is the #1 dessert of Sri Lanka, which is we call curd and trickle. Curd made out of water buffalo milk. Trickle, the fishtail palm tree, or we call it kitul. Kitul trickle is the best. This is the best dessert. Késő este volt, mire Colombóba értünk, úgyhogy igazából már csak annyi idő maradt, hogy becsekkoljak a nagyon extrás hotelemben, ahol nem csak a személyzet volt igen kedves, de a robot pincér is, aki pár perccel a megérkezésem után beállított egy kókuszitallal. Ez volt az első rész, remélem tetszett, ígérhetem, a második rész sem lesz kevésbé érdekes és látványos. Bejártam töviről hegyre Colombót, lesz ázsiai negyed a szokásos üzletekkel és káosszal, megnézzük majd Colombó szimbólumát, a világ jelenleg 19. legmagasabb épületét, a Lotus Towert. Lesznek a modern felhőkarcolók közé ékelődő, lehengerlően szép buddhista vallási helyek, lesznek igencsak extrás hotelek, és igencsak extrás éttermek is. Illetve átugrottunk még a közeli Negombóba is, ahol megnéztük a világhíres halpiacot, és mintegy az egész hét megkoronázásaképp részt vettem egy egészen különleges hajótúrán is, aminek a végén hazatérek, ugyanis meg sem álltunk a Majmok szigetéig. A videóm a sri lankai tailor-made utazások első számú szervezője, az RTC támogatásával készült.